Ez a nap is ugyanúgy indult, mint a többi. Rendkívül sietségemet az iskola felé azonban megtörte egy papír, ami az utcán elém sodródott. Ezután rohanásom egy másik dimenzióba csapott. Persze ez nem csak egy üres papír volt, egy versenykírás volt rányomtatva. A szóval országos vitaverseny célkitűzése a disputázás és a vitázás kultúrájának népszerűsítése a középiskolás fiatalok körében. Magyarország soros EU elnökségéhez kapcsolódva a vitaverseny további célja, hogy a dispután keresztül felkeltse a fiatalok és a szélesebb közönség érdeklődését az Európai Unióhoz kapcsolódó kérdések és dilemmák iránt. Vitaverseny. Az első helyezett laptopot nyer. Ez kell nekünk! Elnézést találom, csak nehezen tudtam biciklit szerezni a parkban. Márk, ez a héten a harmadik hiányzása. Harmadik késése és a hiányzása. Igaz. És miért kellett kerékpár, mikor vasúttal közlekedik? Igazatlan oda. Tűnjön a helyére! Srácok, verseny van. Ki érdekel még? Lehet laptopot nyerni. Oké, megyünk. De kéne valami csapatnév, az az igazság. Szerintem legyen trigonometria. De srácok, a trigonometria az hülye név. Nekem egyáltalán nincs igazad, a trigonometria az egy nagyon jó név, hiszen a tri az azt jelenti, hogy 3, és 3-an vagyunk a csapatban. Talán a trigonometriának egy abszolút tudományos hangzása van, ami azt kifejezi, hogy mi mennyire intelligensek vagyunk, érted? Aha. Aki német Márk vagyok, a Kanizsai Dorottya Gimnázium egyik 11 A-osztályos tanulója. Mi is indultunk a Szóval.eu vitaversenyen azért, hogy Bla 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 bla. Marci vagyok, szeretek gitározni, számítógépezni, és azért indultunk ezen a versenyen, mert nagyon jól tudok vitatkozni. Fogson Albert vagyok, rockstar! Srácok, ez így hiteles? Bla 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 bla. Szeretek gitározni, és velem voltam én rágódva. szeretem a pizzát, a spagettit, francia krémes. Szabadidőben szívesen motorozok, a barátaimmal vagyok, és kosárlabdázok. Bla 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 bla. Srácok, most benne vagyok a képben? Ez így jó lesz? Üljél már jobbra egy kicsit. Na maradj, nem Jaj, a másik jó, értem. Persze gondoltuk, hogy egy ilyen vitaversenyt nem lehet csak úgy megnyerni, ezért keményen edzettünk minden nap. Szájragyulás! Egy, kettő! Norbert van egy gyenge tüdőfekvő támasz! Egy! Szájra gyúrunk, mert megyünk vitaversenyre, és kell az izom. De ugye azt tudjátok, hogy a Karl Popper-féle vitának meghatározott keretek között kell zajlania. De mégis írva. Szóval be kellett látnunk, hogy a felkészülésünkön változtatnunk kell. Mint az kiderült, nem elég, ha csak gyúrunk, erősítünk, illetve lazítunk a szánkkal. Elhatároztuk, hogy a következő napokban teljes mértékben a vitára fogunk koncentrálni. Vitáztunk éjjel, vitáztunk nappal, vitáztunk a főtéren sok ember előtt, vitáztunk üres osztályban is, mindezek mellett viszont azt is tényként kell kezelnünk, hogy... Néha olyan dolgokban is vitatkozunk, amiben nincs igazunk. Triviális. Így van. Mi ezt vártam? Egy karika. Nem igaz! Márk, ez a követelő szabály. Hát ezek nézek! Persze rendszeresen el is fáradtunk. Fogalmam sincs, hogy fogjuk ezeket a tárgyakat mind belerakni a videóba. Srácok, hoztam baseballütőt. Márk, az egy esernyő. De ez egy olyan baseballütő, ami esernyőnek van átszázva. Szerintem ez oké, beletesszük a videóba. Hát, ha mi elhiszük, akkor a zsűri is, és hát akkor most van egy esernyőnk, egy tornazsákunk, egy lábosunk, egy muskáttunk, egy fényképezőgépünk, egy francia krémesünk, egy labdánk, egy virágcserepünk, egy telefonunk, egy tolltartónk, egy üvegünk és egy kalapunk. Szóval, mi készen állunk.